Szeretettel köszöntelek, Kristóf István vagyok. 2004. december 26-án Indonézia déli részén egy cunami söpört végig. Több százezer áldozata lett. 2020 évelején egy másik cunami söpört végig az egész világon. Minden ország lezárásra került. A hetet hét megoldás története valahol itt kezdődött 2020 elején. Hogy milyen szándékok ütköznek, hogyan alakul a világ sora, hogyan változik a helyzet napról napra, hétről hétre, az ebben az évben, 2020-ban elég intenzíven ránk szakadt. Tehát napról napra, hétről hétre új információk, új helyzet alakult ki, amihez gyorsan kellett reagálni, gyorsan kellett alkalmazkodni, és gyorsan kellett megoldásokat találni. Úgyhogy a magam részéről 2020 őszétől kezdve elkezdtem, akkor még más néven futott ez a hírlevél, elkezdtem minden héten megoldásokat küldeni a hírleveleseimnek. És 2020 őszétől kezdve minden héten kiküldöm ezt a hírlevelet, amely a későbbiekben kapta a hetet hét megoldás elnevezést. És hogy miért említettem az elején a cunamit? A cunamit azok élték túl, akik valamilyen magaslati pontra helyeződtek, tehát a cunami alattuk tombolt, ölt és pusztított, és ha ők egy magasabb ponton, mondjuk egy hegytetőn helyezkedtek el, akkor látták az egészet, de életben maradtak. A hetet hét megoldás ezt a perspektívát képviseli. Egy magasabb pontról nyújt figyelő, segítő, megoldó kulcsokat, megoldásokat, illetve felkészít és segít a haladásban, a fejlődésben és a továbblépésben. Hogyha érdekel ez a hetente kiküldésre kerülő adományos e-mail rendszer, akkor iratkozz fel rá. Ha pedig ez a videó tetszett, akkor majd kérlek nyomj egy lájkot, és hogyha hasonló témák érdekelnek, akkor iratkozz fel a csatornára. Köszönöm. Most pedig tarts velem és nézzük végig ezt a videót, még néhány információt szeretnék neked átadni. Nagyon köszönöm. A bölcsességhez egység kell. A bölcsességhez teljesség kell. A bölcsességhez az kell, hogy tudatosságod, figyelmed kikristályosodjon, hogy lásd cselekedeteidet, hangulataidat, gondolataidat, érzelmeidet, hogy láss mindent, ami belül történik. Osho. Szeretném előre tisztázni, hogy nem kívánok belemerülni a politikába, és nem politizálok a munkámban sem. Azonban ráfigyelek, és szükség esetén felhívom a figyelmet dolgokra. Most is ez történik. Ami 2020-ban berobbant az emberiség életébe, az már a második támadása volt háttérhatalom erőinek. Elsőként 2001. szeptember 11-én hajtottak végre emberiség elleni támadást.
Na, ez nem egy arab terrortámadás volt. A Mossad, az izraeli titkosszolgálat, a CIA és a Pentagon közös beijesztő és beugrató merénylete történt. Ezután kezdték a totális ellenőrző és irányító rendszert bevezetni az egész világon. Magam úgy 2010 környékén kezdtem komolyabban rálátni a háttérhatalom üzelmeire. Tehát korábban átkerült a fókuszom egy elferdített világrend kulisszái mögé. Ez volt a betekintés pillanata az igazságba. 2020 pedig azok számára jelentett nézőpontváltást, akik addig nem láttak át a szitán, de képesek és hajlandóak voltak józan eszüket használva észlelni a hazugságok világot átszövő hálójában, az igazság apró fényeit megpillantani. Minden rosszban van valami jó. Az elnyomás, a hatalomhoz való elkeseredett ragaszkodás az, ami egyre több ember terel az igazság megismerése felé. Vagyis a kifeszített éhúrja kirövi a nyilat, de azután mindig visszacsap. 2003-ban kezdtem igazán közelíteni a spirituális és okkult világnézet felé, és beleásni magam, de ettől függetlenül a lelkem vezetett egész életemben, amihez nem kellett spirituálisnak lenni. Nem mindenki spirituális, akit a lelke vezet az útján, és képes mégis az igaz úton járni. Tehát csak annyit szerettem volna az eddigiekkel az értésedre adni, hogy már jóval korábban azon az úton járok, amelyre páran csak 2020-ban léptek rá. Ezért talán több tapasztalásom és rálátásom gyűlt össze mostanra, hogy segíthessek azoknak, akik még nem látnak rá úgy a valóságra. 2012-től pedig erőteljesen bele tudtam mélyülni azokban a megoldásokba, amelyeket ma már összefüggéseiben holisztikus rendszerként látok át. Néhány filmkocka, egy reklám, egy videó, egy híradó részlet, egy politikus hazug bejelentése nekem elég ahhoz, hogy átlátva és megérezve a szándékot, tisztán lássam a helyzetet. És így tudjam, hogy mit is akar tulajdonképpen az, aki ott akkor éppen elferdíti a valóságot. Ezt a nézőpontot kínálja fel neked a hetet hét megoldás, melyet minden héten vasárnap kiküldök az adományozók postafiókjába. És azon felül, hogy az adott hét minden napjára szól valami segítő támogatás, még fejleszti a rendszer mögé látás képességét és a tudatosság emelését. Így hétről hétre hozzá tudok segíteni ahhoz a fejlődéshez, ami nélkülözhetetlen a túlélés útján maradáshoz. A lét a tét, és a hasonló megalapítások, jelmondatok egyre relevánsabbakká válnak, és immáron nem egzisztenciális létről beszélünk, hanem az emberi életről, és az emberi egészségről és az emberi halálról, a tényleges életben maradásról. Mert 2020-ban bebizonyosodott, hogy minden igaz azzal kapcsolatban, hogy a ma emberisége nem más, mint milliárdnyi kísérleti egér, mely a gazdái számára immáron feleslegessé vált. Ebben a kísérletben egy-egy populáció, egy-egy laboros ketrec nem más, mint egy-egy ország. Mindezzel csak azt szerettem volna a tudomásodra hozni, hogy nem babra megy a játék. A hetet hét megoldás nem politikáról, és nem hatalomról szól, hanem arról, hogy te miként változz, változtass, élj és érezz, mit vegyél észre, hogyan legyél tudatos ahhoz, hogy ezt a káosz időszakot átélt komolyabb gondok és félelmek nélkül. Ez az, amit ezen a hírlevélen keresztül adni szeretnék, és így önálló tudatossággal vértezdek fel. Adom a pajzsot, melyet a magad védelmére használni tudsz. Ez teljességgel a te képességed lesz, csak egy ideig tanulni fogod a hetet hét megoldáson keresztül. A pajzsot és a magaslati megfigyelőpontot kínálom most fel neked. Hogy élsz-e vele, az már a te döntésed. Köszönöm, hogy velem tartottál. Legyen fénnyel telő a napod. Ölellek, Krist.
Ha tetszik a videó, akkor iratkozz fel a YouTube csatornára. Ne felejts el rányomni a felfelé mutató kézre sem, hálásan köszönöm. Emellett figyelmedbe ajánlanám az ingyenes hírlevelet, amire bármikor feliratkozhatsz. A videó alatti leírásban megtalálod a linket, sok más hasznos lehetőséggel együtt.